Hello Péter, rég láttunk már videókba. Mi történt veled az elmúlt időszakban? Meséld el. Semmi. Hogy fogytál le 50 kilót? Kíváncsiak a nézzük erre a kérdésre. Nem eszünk, nem iszunk, és mozgunk. Ez a titkok. Nem eszünk, nem iszunk, edze? Meg elmegyünk a fodrászhoz, és az egy fél kiló legalább. Ha sűrűn borotválkozunk, az egy másik. Másik fél kiló. Hello, drágám. Hello. Mi finomat sütsz? Meglátjuk, hogy lesz belőle. Tényleg. Tényleg magadat emeled. Mi? Sziasztok, jó reggelt, gondoltam bejelentkezek itt a kora reggeli sétámból. Egy gyors kis videót vágtam nektek össze. Mindenkinek köszönöm, aki még mindig itt van velünk és kitartotok velünk. Nagyon kevés időm van videót vágni, de most egy kicsit összevágtam Petinek és Ritának az elmúlt időszakát. Hát ezt csak azért is készítettem, hogy lássátok, hogy mi történt velünk az elmúlt időszakban. Na végre sikerült összevágni egy 55 perces nagy videót nektek, de valamiért a rendszer nem engedő, hogy most feltöltsem, folyamatosan majd próbálkozom vele, de addig is gondoltam, hogy egy kis részletet megosztok belőle, hogy ha van kedvetek, akkor majd nézzétek meg a nagy részt is, amit remélem hamarosan meg tudok veletek osztani. Mindenkinek csodaszép napot, sziasztok! Drágaságom, nagyon finom lesz az a fagylát a Loliéknak. Nézd ide! Mondd, üzenj valamit a Lolinak! Mindent a gyerekeimé. Apa, csak egy kicsit, de csak van víz. Hát azt hittem, hogy be se engedsz már. Itt kopogtam már. Itt kopogtam. Te miért van ébred? Mert háromszor becsaptad a ajtót rosszul. De már nem tudtam, hogy kell lelakatózni, vagy mi. Tessék, hoztam neked finom reggelit. Kávé? Nem, ezt hoztam neked. Mert tudom, hogy nem eszel kenyérfélét, ezért nem hoztam neked kenyérfélét. Ja? Nem. Ez mi tészta? De nem kenyér. Ja, értem. Mutasd meg, mit kaptál. Most tudtam. Enni.